A miskolci Fráter György Katolikus Gimnázium a legkomolyabb hely. Máté evangéliuma. Akkor jöhet egy jó kis röpdogi? Milyen gyors vagy! Nézem, megnézem, vagyis sérjét adok a dogidra. Áj, te így hordod a hát. Röpdogi. Mondj nemet az LSD-re! Nos kérlek szépen titeket, így néz ki, amikor zöld háttér van mögöttem, és így néz ki az, amikor már nincs. Nem tök jó? De, ugye hogy ez? De ugye. Magyarországon van munkanélküli? Nincsen. Hivatalosan nem is lehet. Szocialista rendszerünkből következik, hogy nem engedjük a munkanélküliséget, mindenkinek biztosítjuk a munkához való jogot. Hírf a világomban. Térjetek meg, mert elközelgett a mennyek országa. Egy dolgozik, a másik nézi. Kettő nézi, és egy dolgozik. Hárman nézik a dolgozót. Ez a munkásosztály hazája. A jeles álomképe úrrá lett a gondolataimon. Jó van, mert nem mutatom magunknak kis herbal, mert nem mutatnám, feldobják a netre. Hát most... Ez fel lesz dobva netre. Hát de most beszélgetsz. Híres ember leszek. Kis kokain is van nálam,